megtartsam. Azt mondja, feküdjön fel, majd utána megnézünk mindent, és akkor majd utána beszélgetünk a következményekről. Felfekszek az asztalt, és azt mondjam, az a 15 hetes természetesen. Az daganat. Azt mondja, nem daganat. Azt mondom, ennek nagyon jó. Azt megtartom. Mondom, felfognak tartom, hogy ne tartanám már. De mit tesz hozzá a vegera? Laszoltam. Hát érdekelt, azt hiszed, hogy mit szól. De nem mondtad neki, hogy jön a harmadik? Azt nem tépte a haját, vagy valami? De figyelj, én hazamentem, mondom, 15 hetes terhes, vagy elvették volna Nyír Debrecenbe, ugyanezt is én azt mondom, érted? Azt mondom, menjek végig az urológushoz. Kérdezzem meg, hogy megtarthatom-e a gyereket, hogy érzem magam, mert akkor ő egyből utal Debrecenbe. Itt Kisvárda nem fog megszületni. Érted? Aha. És akkor elmentem Nyíléshez, mondom neki, hogy mi van. Azt mondja, hogy figyeljen ide, ha jó, a közérzetem megtartatja. Mondom, akkor az előzőt miért kellett elvenni? Azt mondja, azért, mert túl korán volt a műtét. Azt akartam mondani, hogy még egy év volt a műtét után. Figyelj, 89-ben műtöttek, 90... novemberben már meg is született volna a gyerek. Na, hát az még korai lett volna. És Én meg betúsztam a daganat. Jucinak elmondom, hú, ez hogy örült, sérület és mind. Én jól És értem. jött a tündérke. És amikor jártam működtetve, megmondom, azt kérdezi, hogy milyen gyermekeim van, nem nőek, mondom, 2 lányom van, és mit szeretne? Mondom, nálam nem számít, csak egészséges legyen, füle, farka, mindenne meg legyen. A farka nem lesz. És azt mondja, mondom, ezt szokták mondani, hogy mindenne meg legyen, füle, farka. És ha nem farka lenne, mondom, azt se érdekel, a punikája legyen, úgy mondtam. Nem mondta ki, ő már látta. Azt mondja, nem akarja megtudni. Mondom, nem akarom. Akármi, nekem nem kell meg, mert az... Ez lett volna az Arnold, meg a Patricia. Mondom, nem kell megmondani, mondom meg. Nekem az a szülés, az egy élmény, az egy meglepetés, ez is hagy legyen nekem. Hívő volt már akkor, én még nem. Azt mondja, én még ilyen nővel nem találkoztam, hogy aki nem kíváncsi. Hát mondom, nem vagyok kíváncsi. Mondom, ez is Istentől függött, hogy én nekem legyen még egy gyerekem. De ugyanúgy, amikor mentél szülni, ugyanúgy kértek egy fiú meg egy lány nevet? Nem, sose kérnek. Mert itt, amikor jártam ugye a kórházba, tudod, a Hubóczki Timi az Anarcsi, ő mondta, hogy nála valahogy így beindult a szülés, és az orvos egyből mondta neki, hogy mondjon egy fiú meg egy lány nevet, hogy ami lesz, akkor hogy tudják felfele címkézni. Hogy neked akkor még nem kellett? Még akkoriban nem volt ez. Nem, hanem megszült, mondták, hogy kislány, azt mondtad, hogy akkor jó, akkor legyen Tündi. Igen, és akkor kérdezik, hogy hogy fogják. Hát egy kislány van. Hát mondom, akkor Tündérke lesz, Tünde. Mert gyönyörű gyerek, minden gyermekem olyan gyönyörű volt komolyan, hogy nem látszott rajta az a máz, az a lila, az a semmi. Gyönyörű. Nekem minden nem tetszett a kiskori képet. Tudom, hogy olyan nagy szeme van, kis sárga bádiban, hogy megijedte a vakutól. Ez nem szép. Linda úgy néz ki kiskorában, mint én néztem. Egymás mellé teszed a 2 képet, dettó. Mikor én téged megláttam, mondom, ez meg dettó Linda. Mikor megláttam a Betty, mondom, ez Vegeraica. Nagyanyád. Hazamentünk, anyukám, mert ott laktunk. Gyermekem, ez olyan, mint az a kereset alatt. Mondom, tudom, ebben semmi sincs, csak deréktől lefelé az enyém. Az, hogy funikája. És mikor Melinda megszületett, anyukámnak, Zsuzsikám, ez tiszta te vagy. Csak a szemes színe nem az. Te úgy virította a kék szem, a fekete hajad, a kék szemed, hát volt engem csodáltak sokáig. Hát most is milyen szép kék szeme van. Nagyon sokáig csodáltak. De figyelj, nem is baj, ez kész. Én jól érzem magam, és én letoljok mindent.